Konfál most fog vezetni. Hát gyerekek, vezetni fogunk. Azt kell mondjam. Te is vezetj. Jó van. Pont meg de beszartam. Le van videózva? Nincs. Sajnos. Vezetni fogunk egy 5000 éves kocsit. Jaj, de! Jó, az jó, bocs. Na most fogunk vezetni. Most még hagyjad? Jaj! Jó! Nem fulladtunk, Dávid. Most visszanyelj. Arra. Nyomjam is? Nyomjad neki rendesen! Hogy kezdem menni? Még sebességbe kell rakni. Elromlott az autó szerintem. Én nyomtam. Nem lesz Milyenket a fájlatok. Fást. Erre fel a kormány. Ja, az ennyire... Nehogy a kaput elvigyük. Na, akkor most nyomjam és engedjem. Igen, Nyomom és engedjem, nyomom most engedjem, nyomom! Bazd! Jaj, he. Lassan, neki nem megy, hogy ezt szemmel én. Látszik, enged felfele. Nyomjad a gázt neki, a gáz! Gyerünk! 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 Balra, balra! Jobbra, balra! Állj meg a fékkel! Hát jó volt! Lehet menni? Mondtam, hogy balra! Akit balra, de itt... Kell fordulni egyet. Balra! Itt balra elmenjünk? Bazd meg! Most eljöttem. Már a volámhoz ül. Mert hova kell ülni? Úgy neki ment a falnak, bazd meg. Fának mentem. Te is, föl az is benne lesz. Ülni egy kicsit előre innen. Simán. Olyan, Simán! Simán. Simán, mint a fának. Igen. Úgy! Hát ide rakunk egy fát, azt neki megyek. Hát úgy. Csak lassan! Na, szóval, én neki mentem a fának. Úgy. Jó voltam. És most ez fog vezetni. Jó voltam. És Most én fogok jönni. ő fog vezetni, és nézzük, hogy milyen béna lesz. És ez a középső a fék? Biztonság kedvéért? Középső a fék? Nem, de a középső. Úristen. Jönnek kérlek szépen, nyomd a kuplungot. Igen? Teljesen? Nem, félig, Igen. teljesen. És adjak, indítsam be. És adjál rá. Kakaó. És? Húzd már a kulcsot még jó, erősebben, jobban. Várjál. Nem tudom, hogy fogja meg. Na, hogy beletör. De erre. Na, jó van, jó. És kakaót rá. Várjál, megkapaszkodom. Lefulladtak bátékám, mi van? Újra indítsam be. A kuplungot, igen. Most indíthatom? Igen. Na, gyerünk Máté, én kapaszkodok, hiszek benned. Ázár! Áó! Kakaó! Kakaó, megyél! Jó, azért először lassan. Nagyon jó. Jó, nagyon jók vagyunk, he? Nagyon jó. Jaj, Boris. Na mi van? Mi van, more? Hát mi van? Most már nem kell adni neki a kakaót. Na itt mentem belőle a múltkor. Ennyi szépen végig. Pontosan, hát Nagyon nyilván nem jó. azt gondoltam, hogy itt jobbra Arra. elmegyünk a házba. Ott egy fak Jó, megy nem neki. is úlik a szén, na jó. Tudod, hogy jobbra kell fordulni? Igen. Be tudsz fordulni a kapu? Hát, nem tudom. Akkor inkább... Hát ez olyasmi, mintha itt menné. Az- Úgy, húzod ide fel, mert tényleg felett. Állj meg! Állj meg! Na, Vizu? Inkább jobb lesz, ha bemegyek én. Rendben. Rendben, akkor... Ó, eztek jó volt. Ja, sokat vezettél. Na, Na hát, ez ennyi volt. ennyi volt. Én nagyon ügyes voltam, mert én tudok vezetni. Én meg neki mentem a fának, mert én is tudok vezetni. Azt meg. Jó. Reméljük Köszönöm, tetszett. Köszönöm. Lájkot, ha tetszett. Szia. És egy feliratkozás. Sziasztok! Sziasztok. Cső.